Pár évvel ezelőtt keresett meg Görlesz Zoltán egy olyan hanginstalláció ötletével, amelyben 8 azonos alakú és formájú hangoszlop tölti ki a teret. Ezek az oszlopok zenét adnak ki, persze, de előre megírt zenét, melyet a hangoszlopok egymás után történő bekapcsolásával lehet megszólaltatni. Felkért arra, hogy írja meg a zenét. Engem nagyon megragadott az elképzelés, egyrészt, mert nagyon tetszett az installáció minimalista látványa, másrészt különösnek tartottam az ötletet, hogy a hangoszlopok bekapcsolási idejének a manipulálásával lényegében egy azonos, de a térben mindig változó zenei anyagot lehet létrehozni. Arra gondoltam, hogy érdekes lehet a térbeliséget összekötni a szukcesszív elmosódás jelenségével. Ez a jelenség az agyunk egy speciális adottsága. Az agy képes arra, hogy az egymás után nagyon gyorsan megjelenő impulzusokat összemossa, így létrehozva egy folytonos hang képzetét. Ennek a jelenségnek a következménye egy hangmagasság és egy hangszín felbukkanása. Lévén ebben az installációban az elektronikus zene eszköztárát használtam, én inkább a hangszínekkel kísérleteztem. Különböző jellegű zenei anyagokat tettem egymás mellé, hogy ne csak a kísérlet, hanem az önálló zenei folyamat is megragadja az ide látogató képzeletét. Az Átlátszó Hang új zenei fesztivál őszi kiadásán 2021-ben a Ludwig Múzeum is csatlakozott. Ez az együttműködéshez, amit 2014-ben kezdtünk el csinálni több budapesti helyszín összefogásaként Horváth Balázs zeneszerző barátommal. Az volt az ötlet, hogy csináljunk egy olyan fesztivált, amin részint olyan eseményeket viszünk el arra kíváncsi közönségnek, ahol a látás és a hallás összekapcsolódik, ezért hívtuk Átlátszó Hangnak, illetve szerettünk volna olyan programokat ajánlani, amikben egy kicsit segítünk talán a bejáratokat megtalálni olyan műformákban is, amiben a közönség talán nem annyira járatos, illetve hát a helyszínek kiválasztásánál is nagyon örültünk annak, hogy egy nagyon vegyes közönséget tudtunk megszólítani ezzel az egésszel. A Ludwig Múzeumban az installáció egy nagyon speciális forma, hiszen ugye képzőművészet elsősorban, amit itt látni, hallani lehet, mert hogy most hallunk, viszont az installáció az egy olyan képzőművészet, ami hangból van. Barát Bálint készítette ezt a 8 csatornás installációt, ahol nagyon szépen lehet hallani és látni azt, amit ő elképzelt. A fesztiválnak a jövőjében is az a tervünk, hogy minél több helyszínre jussunk el, és nagyon örülünk annak, hogy a Ludwig Múzeum idén befogadta az Octoludiumot.